Sziasztok, Sárközi Barbara vagyok. Magyarországon az első roma egészségügyi közvetítő vagyok. Együtt dolgozom a helyi védőnökkel, családsegítőkkel, orvosokkal. A központ 2022. október 26-án nyílt meg, és azóta is működik. Munkám többrétű: családlátogatás, időpontkérés, orvoshoz kísérés, tanácsadás. Már többen részt vettem, és legtöbbször az egészségről van szó, és hát lehetett újat tanulni, amit az ember nem tudott. Meghirdetem, hogy mikor milyen orvosok jönnek ide. Akkor az orvos először is tart egy általános tájékoztatót, utána kérdeznek. Bőrgyógyász, vagy nem tudom ki volt itt a múltkor, mondjuk arról volt szó, mondjuk nekem ott tiszta idegen volt minden. Az, hogy én is műtét előtt állok, és ugyanez a probléma. Már megerőltetéstől begyulladt a könyvkönyv. És utána vizsgálat is, aki kéri, ami nem megoldható itt a központban, azt megszervezzük vagy helyileg, vagy ahova központilag tartozunk kórházakba vizsgálatokat. Most én például azt is megtudtam, ha egy picinek kidőn az első foga, már lehet mosni. Nem, ezt nem mertük. Azt hittem, hogy csak nagyobb gyerekeknél van ez. Nyíltabbak, egyre többen kérik, hogy segítsek nekik. Én azt vettem észre, hogy szeretnének tanulni is. Igaz, hogy gyerekeknek tartottuk, de volt például elméleti elsősegély, és például a mentőhívást is, hogy nagyon élvezték és gyakorolták. És szerintem ez fontos, meg sok szülő szerintem tapasztalatot nyerhet itt, hogy olyanokat tudjon meg, amit eddig nem tudott. Ennek a programnak a célja az, hogy nem csak helyileg, hanem úgy globálisan is, hogy a romák több információjuk legyen, és hogy időben menjenek orvosokhoz is, mert ebben nem csak maguknak, hanem a családjaiknak is segítenek ebben.